Szervusztok! A mai alkalommal egy kicsomagolós videóval jelentkeznék. Nemrég jött egy csomagom Kínából, amely 3 kockát tartalmaz. Van köztük régi konstrukció, van köztük új konstrukció. Nézzük meg, hogy mik ezek a kockák. Három kockáról van szó. Kis papírróluk. Egy, kettő, három. Három kocka, nézzük meg őket ilyen sorrendben. Hát először is itt van egy 8x8-as kocka. Ez nem egy versenykocka, nem mágneses. Mondhatnánk azt is, hogy ilyen budget jellegű kocka. De szükség volt egy 8x8-as kockára a gyűjteményemben, mert egy, kettő, három, négy, öt, hat, 8. 8x8-as kocka, van 2x2-es, 3x3-as, és így tovább 7x7-esig, 7x7-esig, ez a 7x7-es, 9x9-es és a 8x8-as hiányzott. Hát nem egy nagy duranás, de ahhoz, hogy elmondhassuk, nem forog csúnyán, nem mágneses, de nem forog csúnyán. Hát egy nagyon egyszerű kis kocka. Azért 8x8-as kockákat már azért egy kicsit drágábban árulják, mint a alacsonyabb fogszámúakat. Ha esetleg videót szeretnék készíteni, akkor most már 2x2-estől megvan a 9x9-esig a sorom. Erről ennyit. A másik két kocka az kicsit izgalmasabb lesz. Nézzük előbb ezt a kockát. Úgy láttam a nagyoktól, hogy ezt így kell kibontani alulról. Hát egy kicsit besegítünk felülről is. Ez már egy sokkal érdekesebb kocka lesz. Ez egy 3x3x, itt 3, alul 3, és itt egy 3x3x7-es kocka. Ez a 3x3x7-es kocka, hát, hogy őszinte legyek, egy kicsikét akad. Súrlódik, meg kell majd kenni egy picikét. Ez a 3x3x7-es kocka
ebbe a sorba illik bele, amit itt látunk. Nagyon hasonlít ez a kocka, ez a 3x3x7-es, ez a kockához, ez egy 3x3x5-ös kocka, ahol ezeket a szélső rétegeket vékonyabbra vették, itt is, de úgy próbálták megtartani az egész konstrukciót, hogy ha elforgatom, akkor ez azért még egy 3x3-as kockaként funkcionáljon. Nagyon-nagyon laza. Hát egy ilyen kockának azért nem muszáj olyan pipec módon tekerednie. Tehát ő is megtartja a 3x3-as feelinget. Ő is megtartja a 3x3-as feelinget. Ez a 3x3x5-ös. Természetesen ez az 5-ös és ez a 7-es nem csak ilyen formátumban van meg. Itt látunk egy 3x3x5-öst, amelynél a kockáknak a vastagsága hagyományos megszokott. Ez egy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ez a 3x3x7-es. Igazából véve mind a két kocka ugyanúgy rakható ki, ugyanazok a forgatási mechanizmusok. Talán abban különbözik, hogy ezek a nagyobb testvérei egy egész fura alakot tudnak felvenni, de ettől még az algoritmusok ugyanazok. Ugyanazok, mint a kisebb testvérénél. 3x3x5-ös, ennél is az algoritmusok ugyanazok, csak ő is képes másfajta alakot felvenni, vagy nem. Hát ez nem, mert ugye oldalt ezt nem tudjuk, de el tudjuk fordítani, mert ez is páratlan számú, igen. Tehát ez is képes erre. De lehet látni, hogy ezeknek a kockáknak a konstrukciója olyan, hogy nagyon lazák, nagyon könnyen azt az érzést keltik, mint hogyha éppen szét akarnának esni. Ezek a kockák itt, mintha éppen szét akarnának esni. Mindig van az embernek egy olyan érzés, amikor ezeket forgatja, hogy csak óvatosan szét ne essenek. Éppen ezért ezeknek azért van egy határa, amilyen magasságig ez az oszlop terjedhet. Ez egy 3x3x7-es, ez egy 3x3x8-as, itt még van egy plusz réteg, na ez már eléggé extrém. Őt ugye, mivel páros számú az oszlopnak a magassága, ezért ezt nem is lehet így eltekerni, mert kötésben vannak. De nem tudom, hallatszik-e, érződik-e ez a lazaság. Éppen azért, hogy azért ezek is viszonylag biztonságosabban, szétesés nélkül tekerődjenek, ezért vezették be ezeket a vékonyabb rétegeket. Már nagyon nem is tudom, mi volt a legutolsó, amit láttam, 3x3x13-as, 15-ös, valami ilyesmi. Ez például egy 3x3x11-es kocka. Nyilván, aki ki tudja rakni a 3x3x7-est itt, vagy itt, nyilván az ezt is ki tudja rakni, majd lehetséges, hogy készül róla videó. Ezek ilyen kicsit könnyebben kezelhetők. Ez persze nem jelenti azt, hogy nem kell óvatosan tekerni őket. Izgalmasak. Igazából véve csak a gyűjtőszenvedély az, ami az embert ráviszi arra, hogy ezeket a kockákat megvegye, mert hogyha már egy ilyet például ki tud rakni, akkor természetesen ismeri azokat az algoritmusokat, amivel az összes többit ki tudja rakni. Jó. Nézzük a harmadik kockát.
Ez már egy sokkal izgalmasabb kocka lesz. Ez egy egészen új konstrukció. Greg, ide az író, hogy Greg, ő a tervező, az MF8, ő pedig aki megvalósította a kockát. Így ránézése nagyon hasonlít a Suncube-hoz, de ez nem az. Várnánk, hogy hogy is kell ezt tekerni, igazából véve ezt az oldalt nem tudjuk tekerni, egyiket se tudjuk tekerni. Lehet, hogy a sarkokat lehet tekerni, hát azt sem nagyon lehet tekerni. Vajon mit lehet itt tekerni? Hát nyilvánvalóan ezek a kockák, amiket ide készítettem, ezek azok, amik rávezetnek minket, vagyis sejtetik velünk, hogy mi az, amit tekerni lehet. Ezek a kockák úgynevezett kopterek, vagy helikopterkockák, amiknél ez a legelső, legegyszerűbb változat. Ilyen élfordulós kockákról van itt szó. No persze nem azért hívjuk helikopterkockának, mert ez úgy csinál, mint a helikopter, hanem hogyha így eltekerjünk kettőt, amik egymásra merőlegesek, két ilyen élt, ezt az élt, meg ezt az élt, akkor itt is lehet tekerni, és ez a kopter funkció, ez az úgynevezett kopter funkció, ezért hívják ezt helikopterkockának. Aztán, ahogy ez a konstrukció fejlődött, behoztak egy újabb kis ferdevágású kockát, amelynél már ugye itt nincsenek élközepek, ezeknél vannak élközepek. Az élközepek mindig a helyükön maradnak, azokat nem lehet elmozdítani, tehát ezek meghatározzák azt, hogy kell kirakni a kockát, hol lesz a zöld szín, hol lesz a narancsszín, hol lesz a kék, mert ezeket be lehet fordítani, és utána, ahogy ennél helyre rakjuk a sarkokat, illetőleg a lap közepén lévő 4 kis elemet, ugyanúgy itt is be tudjuk rakni a sarkokat és a 4 kis középelemet. Ezt a kockát módosították egy ilyen kockára. Tom Z, nem tudom, lehet látni, ő a konstruktőr, gondolom ő volt az, aki kitalálta, és ezt a fajta kockát a Meffert adta ki. Ennél a kockánál ez az elem ketté van vágva, és ezt az elemet is ki lehet cserélni, ezt az elemet is össze lehet kócolni. Például a sarkot és ezt az elemet, valamelyik sarkot és ezt a kis középső pöttyözött elemet ki lehet cserélni. Van erre olyan algoritmus, amivel ezt ki tudjuk cserélni. A harmadik variáció, amikor ezzel az éllel, ami itt van, egy kicsit beljebb megyünk, ezzel is egy kicsit beljebb megyünk ebbe az irányba, és akkor ezt a kockát kapjuk meg, ezt a kockát. Ennek már az az érdekessége, hogy vannak lapközepek, de ezek a lapközepek nem fixek, nem stabilak, hanem amikor elkezdem forgatni, akkor ezek elmozdulhatnak a helyükről. Így. Szépen elmozdulnak a helyükről. Itt már több elem is van, mint ezen a kockán, viszont ilyen funkciója, ilyen kis eleme ennek a kockának nincsen, ami itt ez a pöttyözött. Tehát
tovább gondolták ezt a konstrukciót, nagyobb, mélyebb ívben haraptak bele az él felől, mélyebb ívben haraptak bele a kockába, de az a pöttyözött, az most itt nincsen meg. Viszont helyette kaptunk 4 darab ilyen kis elemet. 4 darab ilyen kis elemet. Igen, na hogy is van ez? Igen. Jó. És azt hiszem, ezt most már mondanom sem kell, ez a kocka is egy ilyen kopter kocka, de a különbség ehhez képest az, hogy ez az él, amit ferdén halad, ez itt kiegyenesedik, és még mélyebben hatol be. Itt meg ugyanennek az élnek a folytatásai, és ementén lehet ezt a kockát elfordítani. Egy kicsikét nehezen, egy kis lúg majd rá fog férni. Na most azért érdekes megnézni, hogy mondjuk ezen a kockán, hogyha fordítunk, akkor hány elem mozdul el? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 elem mozdul. 6 elem megy el a helyéről. Ennél a kockánál is 1, 2, 3, 4, 5, 6 elem megy a helyéről. Ez nem megy el a helyéről, ez a helyén marad, csak legfeljebb fordul egyet a helye körül. Itt, ha elmozdítunk, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 darab elem megy el. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ő szintén nem megy el a helyéről, ő mindig a helyén marad, csak forog a tengelye körül. Ennél a kockánál, ha fordítunk, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 elem mozdul meg, megy el a helyéről, ő az élközép, az megint csak a helyén marad. Ennél viszont, hogyha elfordítunk, hát állítsátok meg a videót, és számoljátok meg, hogy hány elem megy a helyéről. Hát azért ez egy kicsit sok. Ilyenkor az ember mindig kétségbe esik, hogy úristen, ezt hogyan tudom kirakni. Ráadásul ennek a kockának van egy olyan funkciója, hogy képes, és az alakját megváltoztatja. Tehát nem csak pusztán elmennek a helyükről ezek az elemek, nem csak pusztán elmennek a helyükről, hanem ezek képesek alakot is változtatni. Mindjárt megtaláljuk mindjárt keresünk egy olyan formátumot, ahol ezt talán nem, meg fogjuk találni. Na, mindjárt. Úgy látszik, hogy nem akarja magát megmutatni. Úgy látszik, hogy nem akarja magát
melyik rész is képes itt az alakváltásra. Na, próbáljuk meg. Kicsit nehezen forog. Na nézzük. Hogyan tudom én ezt másképpen elforgatni. Meg is van. Nos, csak elég nehezen forog. Tehát lehet látni, hogy itt azért ez nagyon képes összekutyolódni. Ugye? Tehát ez egy alakváltó kocka. Megmondom őszintén, néztem már, hogy hogyan lehet ezeket forgatni, de azért ez egy rendes kihívás lesz ennek a összekutyolása és rendbehozatala. Tehát ez a legújabb helikopterkocka, amit nagy üzemben gyártanak, és tömeggyártásban hozzá lehet jutni. Mindenkinek ajánlom, mint ahogy a többi kockát is. A többi az ugye régebbi kiadású. Ez egy egészen új, egészen finom kiadású kocka. Hát ha sikerül kiraknom, akkor majd csinálok belőle egy videót. Köszönöm, hogy megnéztétek, szervusztok!